Sziasztok, itt Joghurt, és... Mit is Patrik, aki éppen magyarul teszik. Sziasztok. Azért nem a izéből vesszük a kezdést, mivel... Hát, hogy is mondjam... Nem kezdte el fölvenni. Na mindegy. Azon kívül egy 3-3-os ló a meccs, hogy látszik már a pályán, úgyhogy... Igen. Ahol nem láttátok a betöltést, mert próbáltuk onnan venni, de most nem sikerült. Annyi az egész, hogy van 2 honorable és ellenünk a teambe, azt hiszem Lee Sin és Ezra volt, és kaptuk egy Morganát is, ha nyomsz egy tabot nekik, akkor királyság. Úgyhogy nem tudjuk mi lesz még a meccs kivitele. Úgyhogy reméljük nyerünk, amúgy azon kívül már 2 szar meccset játszottunk 3v3-ba, már úgy vontunk vele, hogy akkor már mindenképp egy 3v3-at játszunk, és most úgy döntöttük, fel is vesszük. Igen. Viszont én kezdtem 63 armorral, az úgy korrekt? 63 armor az úgy korrekt, nem? Visszaverek, mindjárt mondom mennyit. 40% physical damage-et. Nem érdekel Warwick, hogy mennyit van. Hogy tudja fejből? Ja, amúgy fogjuk már. Még nekem 4, 3, 17, 8 talán, de... Na igen, én már mondtam a videónkban, nekem szépen lebannolták a honorable-ékat, szóval újból kellett kezdenem. De nekem is van most egy pár. Maradjunk. Igen. Aha. Gyerünk. Erről beszélek. Ennyit a honorable-ről. Na menjünk le. Na, így kell kezdeni egy meccset. Igen, ez egy perfekt meccs volt. Gyere! Dzsunge. Vagy elkapjuk azt? Igazából mindegy. Tudják, hogy itt jövünk, szerintem itt várnak a bukorba, azt is nézem, de nem. Friki, gyere! Lassítom. Le is lassítod. Akkor Morgana. Lassítom. Akkor azt. Nem vagyok még 2-es szintű, nem tudom lassítani, annyira irritáló ez, bazd meg. Vagy jó az, csinál. Nem jó. És én többet sebzek belén. Gyere be a bokorba. Sokat nem adott, hát ez most. Végre bazd meg tudok lassítani. Meghazolom, hogy mind a kettő van 2-es szintű vagyok, ez annyira éte. Bezzeg pont meglépte a 2-es szintet az a hülye Ezreal. Figyelj, hogy lő. Figyelj, mennyi se sebez. Ez úgy vágvan. És azért mondjuk azért van sebzése, 73 így buccal ennyi. Nem tudom. Mire már. Rosszkó kezdene. Vissza kéne mennem manáért is egy bootszért, szerinted értelme van, addig el vagy? Menjél. Addig csak defenzíven. Rám fogja nyomni a szarját. Nem. Elég fura volt, hogy nem nyomta rám. Te majd vardozok is, majd számíts rá csak. Nem hiszem el, nincsen... Mennyi HP van az ott. Még egy lövés köbben, ha még be is jön a kritika. Kartusszal kellett volna jönnöm. Ulti nélkül mi? Warwick jön, menjünk rá. Gyere! Pedig ezt! Gyere! Izémölte meg passzívan. Uss! Warwick is meghalt? Hogy a fenébe? Na mérek oda. Nincs szipőm. Liszi mögöttünk. Lassítom. Csak menj. Az meg. Öld meg! Bazd meg! A minionok ölték meg. Vele volt értelme, hogy meghaltam valamennyi. Ezt szipőm. Micsoda? Oh my fucking Ezreal.
Van már cipőm, azt mondom, mert ez irritál, hogy nincsen cipőm. Nekem van 120 armorom már. Így a kezdésnél 5 perc, szóval. Ha valaki nálam többet beszervel, így fél, ja, olyan 5 perc, 30 nál, akkor az kommentbe írja meg nekem. Hogy és hogy. Sprintelje is le. Igen. Kell bizonyíték is. Minden mozgas. Akarok, de azt Tankoljam őket? nyugodtan. Dumb. Mondtuk, hogy SS? Nem. SS. Menni kéne fel. El fogja kapni a Morgan az éve. Talán nem vette észre, hogy út közben mondtuk be. Nagyszerű, pont Elflasheltem elérte, volna. kaptam asszisztot! Elflasheltem, úgy az volt. Gyere! Azt tudom. Megölöd? A végre van ultim, ez az. Kemény nincs. Ja, amúgy aki tudjam, első menetem, nem, második menetem Malfittal, szóval Le kell ne menni várjatok védeni a sokat. tornyot. Igen, ne várjatok sokat. Ulti mindjárt rendelkezik számomra. SS-t írjuk meg. Hú, sebzés. A köbön. Sétált, igen. Megvan az ultim, szóval ha van... Ezt elkapjuk? Gyerünk! Lassítom. Az meg. Két ultit kivélet azért, mert kettő flash-e van körülbelül, tehát. Vigyázz! HP-zlak! Te fesseljek már el, bazd meg! HP-ztalak. Blokkolom, ha esetleg lőnének rád. Kap lázeret. Gyerünk. Bazd meg. Miért csak engem? Papír vagy. Szarom le, fókuszálnak téged. Írd magadról, hogy papír vagy. Kirakok egy ilyen papírt a fejemre, fókuszáltok engem, papír vagyok. Elég köbö, bazd meg, Istenem. Próbáltam, láttad mindent, az a baj. A Swarwick? Ez jó amúgy tankkal lenni, amúgy vettem 2 vardot. Nem megyünk sárkányozni, gyere. Csak először azt éjjel volt. Nem megy tovább. Vagy? Nem rossz amúgy az, csak felhápizta magát. De noob, ő is felhápizta magát. Nem volt ultim, pedig ment volna segíteni neki. Most meg lenne az ulti, minden a sárkánytól ki ultizni. Ott maradt, nem maradt ott. A sárkány ezzi valamit, még sebez belém. Így 6-os szinten. Nem kapja meg a buffot, de megkapja jól. Szép. Most torony nagyon gyorsan. Jó, nem ütök le a földre, ma akkor 1-2 millió kör az enyém lett van. Itt van a bokorba. Aha, hogy tudtam. De ez hülye, ez a Warwick, itt kellett volna megállni. Most. Az. Nem volt HP, meg fog halni. Sárkány levitte az émet, menjetek. Túléltetek az a... Ha? Izét kéne. Morganát. Abba vele kellett volna egyet még. Bazd meg, nem bírok mindent kikerülni. Warwick jön. Az...
Azt láttad? Az mi ultival mentél le? Aha. Tank vs tank? Flash. Annyit jár. Na ugorjám, kérlek, ugorjám, itt megadnék. Sajnál nem olyan hülye. De a szép ultival, boom! Mit nézett szerinted? Nem tudom. Még lehet, hogy a Warwick amúgy megölte volna. Mondjuk nem minden feldobtam, és igazából azért utol. Egy piros nekem? Jövök. Sporolom a manát, hogy izére. Ott lent van egy kis fej. Gyerünk. Fel fognak menni. Jó! Az szép volt. Ez rá meg el fog flashelni. Nem. Kapja be! Tiéd. Nem akartam belőtni. És úgy Morgan ott van a bokorban amúgy, de én visszamegyek manája, vigyázzatok. Tudod, mit akartam, hogy be akarta öletni magát. Igen, tudom, az jó volt, szép ulti. Azt mondom, az jó volt. Ultim 20 is megvan. Az jó. Annyi, hogy így feldobja őket, és utána még stamolja is, csak olyan. Elfogja egy boom. Ah. Ultim még nincs, csak lassítsd. Jó, szép. Tankolom. Tankolom, gyere. De miért kezdte a tornyot lőni? Megölöm. Elkezdte a karakterem a tornyot lőni, amikor nem is parancsolom neki, bazza meg. Kell meg a kubetűm egy szeknyire volt. Ez rájön. Hát még Kapsz sem. HP-től, nem? Itt vagyok. Itt van. Sebzek bele. Gyere. Menjünk. Menjünk vissza, nekem kell Dimitrusba. Oké, menj. Nem hiszem el, bazd meg. Hát ez most igen, most ez így elmenekül, de ultimot is elbasztam, ott volt a baj. Varjuk meg hülye volt, hogy visszament ott az Ezra, jön felém amúgy. Többen vannak ott. Nyugi, van ultim. Gyerünk, Warwick! Ezért akartam lekapni amúgy. Hamarabb kellett volna elküldenem. Jó, szép volt, nem baj, jó volt. Én visszamegyek, az úgy nem haragszotok meg, szóval vigyázzatok. Végre Hoppá, ott a sárkány. Oké, akkor sárkányozzunk. Tormél vagy Guardian Angel? Most választhatok a kettő közül, te mit ajánlasz? Van elég armorom, szóval én szerintem Guardian. Na, kicsit felkapták vizet. Jó, hát akkor jogi szerint, akkor Guardian, mondjuk szerintem is, az most jobb jön. Csak ugye akkor még több esély van, hogy akkor most már biztos, hogy nem fognak engem fókuszálni, még egy Guardiant is beszerválok. Jó ez. Hát, hogy veszek egy olyan cuccost, ami nektek adja a... Bazd meg. Vettem fölöslegesen egy dolgot. Nem mindegy, gondoltam, hogy... Ne essük a batriot, mi az? Mi az? Sidewall. Vettem 2 cyberot, de már eladtam, mert vettem egy izét. Tudod, van az attack speed és a kritikálos poti. Azt vettem, ami 3 percig tart. Végig. Ultim rendelkezik, szóval...
Valakit el kell kapni, akkor csak szóljatok. Enyém is mindjárt. 200 armor, csak egy Guardian Angel-lel, azt hogy vágod. Ott tornál azokat mind leszedjük. Onnan jöttél? Á, ez az belemegy. Az legalább. Gyerünk! Bazd meg, elbasztom az ultimat! Kiflashet! Úristenem! Jövök! Nincs Lassíts manám. le! Nem tudom, nincs manám, meg cooldownom van. Istenem, szaros izéje! Miért nincs manát, vegyél manát. Bazd meg, ne szóljál be, mindent kitankoltam. Jó van, na. Mondhatnád azt, hogy jó tank vagyok 5-2-es stattal és 5 Olyan assziszt. nyugi, csak poénkodtam. Bocs, hát próbálkozok én is. Amúgy második menetem, még annyira nem tudom a bildet, amúgy itt egy piros neked majd ezt spannoltál. Ultimat is elrontottam, ha valaki látja a videóba. Pont rá akarnék menni a Lissire, erre meg kiflashel onnan, vagy ráugrik, vagy nem tudom mit csinál. Ott van Lissin. Szóval eléggé féles volt most ez így. És veszek manapot itt, jó? Most már csak miattad is. És még a Guardian Angel is megvan, jó? Jó ez. Gyerünk egy pirosra. Morganának minek nincs a tabja amúgy, így megkérdezném. Ó. Várjunk meg. Vagy menjünk rá Morganára? Először a izé. Piros. Segíteni kéne fent. Vagy? Mi legyen? Visszamegy, jó. Jó, lassítom. Beízelem. Megölöd. Jó. Epic. Gyere. Azt a minden. Gyertek fiúk, mitől féltek? Kitankoljam a tornyot? Azt nem, inkább a felsőt kéne, hallod? Fent van egy nagyon kevés HP. Jó, deffe és utána gyere fel. Vigyázz magadra. Ulti megvan. Úgy ne. Nem is kell tankolnom, úgy érzem. Lentit meg kéne védeni, annak nagyon sok HP maradt. Melyik a lentire? Maradok itt vele. Aha, ezért maradok itt vele. Olyan meg? Öld már meg! Bazd meg! És nem flashelt át, beszar. De mit csinál? Velem túl sok sebzés nem nyomnak. Gyere a bokorba, elkapja, van ultim. Na itt van, nincs manám. Ejjjj. Van a poti? Nincs. Már használtam. Nagyon manás. Nem tudom, van-e értelme most rájuk, mert nem tudom. Várjunk, még elmennek mindenok, aztán ellépünk. Menje. Sárkány spannolhatna lassan. Panot. Azért pont amikor eljövök. Nem kitankolja az izé most. Várjunk, gyere már. Mennek feléd, mennek feléd. Jövök. Jövök. Bazd, ezt hova elküldte az ultimat, bazd meg. Láttam. Nincs meg sem. Nincs meg. Warwick mit csinál?
És miért küldte arra az ultimat, bazd meg? Jó, sárkány övéjük lett. Figyelj! Aha, HP-z magad, hülye gyerek! Ultim 10 szek. De Istenem! Éledjek már. Sákiri most az övéjük ennyi. Ja. Már beírta. Mhm. Az meg... Na. Más megölte! Kurva életbe, bazd meg. Madarad úgyse tudta volna megölni. Ne put ezzel, please, why you don't? Fucking thank you, dude. Ez mi ez a szakszaksza? Ez nem értem. Én mindig nem tudom. Ha valaki tudja, akkor beírja rá nyugodtan, de én is érte. Én sem tudom mi ez amúgy. Ulti megvan, várni kéne, de nem. Jó, mondjuk szerintem neki is megvan. Menj, segíteni. Jövök. Istenem, jöjjön még mindenki! Persze, hogy Ezrealnek meg kell jelennie, hogyne? Mint a kötelező lenne, bazd meg. Na már nézést, hogy károkodok, de már fel van baszva az agyam egy-két meccs óta. Fiúk. Menjünk, menj. Nem kéne, menjünk vissza. De Warwick mit csinál, menj onnan? Mert be fogja baszni a lenti tornyot. Akkor menjünk onnan. Megvan az ultim, tehát ha mondjuk ott vannak. Ultim sebez belőle kemény 200-at. Ja. Mi legyen? Várjunk. De Warwick! Jó, menj. Bazd meg, át akartam ultizni, de nem megy. Warwick mit csinál? Istenem, ezért veszítjük el megint. Mindig azért veszítünk el egy meccset, mert van egy olyan ember velünk, hogy ne tudjátok meg. Izét lőd, akit elkapott mondjuk ő az azért. És lesztánolt. Nem hiszem. Ne jó, oké, nem bír, ezt már nem bírom, bazd meg. Figyelj, és felhápízza magát! Úristen! És ilyet elveszíteni, bazd meg. Még nem veszítettük el. Vanyátokat! Halljának, nem bírok örülni. Lehetne. Kurva gyors, azt utána. Magadat is ütött gyerek. Majdnem meg volt. Nem, majd előbb spannoltak, ugye? Spannoljuk már gyorsabban az Istenért is. Ja, nem volt meg a tormélom, azért tudott megölni. A kurva élet. Jó, már amúgy megvan, csak... Fenébe. Miért nem tudok hamarabb spannolni? Miért vagyok 13-as? 12-es vagyok, vagy 11-es vagyok, akkor bazd meg. És jó, meg is hal még. Istenem. Még nincs veszve. De utálom magas szintet, mert tovább tart az éledés. Nem, de fel van baszva az agyam, az a gáz. Nekik is elérted, eddig is fel volt, de most ők kaptak egy ilyen reményt, vagy hogy mondjam, gyere amúgy lentre, mert ott kéne pusolgatni. És most te mész el jungle-ezni, amúgy én sem értelek. Fel van baszva agyam, nem bírok koncentrálni, mert megvédem a fenti tornyot. Hát mi addig nem tudom, mit csináljunk így. Sárkány nem spawnolt, rögtön menjünk majd sárkányozni. Jön, kéne egy kis segítség.
Ó, elbaszt az ultét lelövöző. És nem! Na bőjétek meg. VV, gyere vissza! Megölte. De VV! Isten is lefújja Morgan a VV-t. Ekkora faszt. Ne menj már a killért! De menj már vissza! Meghal. Meghalt. Ha nem menne a killért, még élnék, hallod? Istenem. Azt nem szeretik le azt a Toad Makonon. Kész. Ez nagyon béna. Nem bírja. Simán megnyertük volna, simán, olyan jobb. Nem hiszem el. Figyelj, mit csinál. És elfog engem is, hagyjuk már! Morgana. Pusolok. Meg lett volna az a büdös Storm, akkor még az is jön meg ez rá. Fenébe vele. Sárkány van. Ah, látom. Próbáld lesz tisztílelni a... Jó, és most lőd a sár. Gyönyörű! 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 Mit szólhatsz? Nem tudom, ez nem nagyon ideges lehet. Nagyon nagy kombót nyomtál le, csak még az volt, hogy még így ezzel nem nyertük meg. Nem, de mínusz 280 pénz mindenkinek, meg mínusz buff. Ugye, menjünk együtt valamit, nem... Hát jobb, én ott állok fönt, te mész mindenfele. Menjünk együtt. Én védem a tornyot, szerintem annak azért több értelme van fönt. De nem kéne wardot. KP potit kéne. Vagy nem HP-t, hanem a HP-t. Na, alapú HP-t, nem potit. Itt vannak. Mindjárt, csak megvédem a tornyot. Indultam. Gyere, gyere, siess! Sértek, jó, próbálok úgy menni, hogy tudok. Lassítom. Ki van a fókuszáltatóját? Hagyjuk már! Mindig ezzel szopod be, amúgy ez a durva. Van ultid? Vagy valamit? Jó, egyedül nem annyira durva az a csákó. Csak megint a Warwick bassza el. Jó, nem érdekel most. Ez az, most játszunk. Vettem Nem, már ne. Warwick éledjél, könyörgöm, éledjél. Szomolják már a minionok, hogy megszavarják. Micsoda? Ó, szomoltak minionok, ez az. Le fogja ütni a izét. Mondjuk 14 perc alatt nem, de... De olyan mekkorát üt rá! Miért fél a minioktól? Mire vár? Mi nem üti? Szülje. Át fog rakni egy izét és át fog ugrani rá. Bum. Most ez jó. Ez akkora pro, hogy most amúgy ezt csináltam, amúgy szerintem. Tényleg az a gázadnak a pályának, hogy simán fel lehet menni a izé mögé ide. Oda rakjál már egy wardot, hallod? Lerakom én. Látsuk, hogy mikor akarnak átugrani. Lerakom, hagyjad, van. Vettem 3-at. De gyere inkább. Ó, elment. Egyedül nem ér semmi. Azt elkapjuk? Gyönyörű van. A kurva! Óvatosan. Lerakom mire a wardot is. Ott az. Gyorsan vissza kéne menni. Érjek ma oda. Akkor is elkezd ezért ütni. Hát ez így nem lesz jó.
Védeni kéne. Megvédem a felső tornyot. Maradj ott. Vardoltam. Nem szerzünk egy észt, addig sajnos itt kell maradnom. És nekem nincs jobb ötletem. Ez hülye, kiére megy megint. Ezzel lát fog izélni. Nem, az... Ultim is megvan és átjön. Spawnoljon egy inhibi, akkor meg vagyunk. Jön. Nem menj oda, akkor nem fog menni. Hát az a lényeg, hogy ne igen, de átmegy, akkor le tudom izélni. Ultizni, azt a meghal. Szerintem az egy kicsit jobb, mint a izé. Ott van egy izéjük. Most már nincs. Tudom, hogy van. Vett izét. Baszki. Kurva életbe. Jé. Nem baj, akkor itt maradok. Morgana fent, ketten lent. Mi legyen? Megvédem a tornyot. Ultim 3-as. Szólok, ha készül. Gyere. Megölöd? Szép. Veszek. Oda az ultim drágoltam. Maradj el ide, mert veszek egy wardot, hogy átrakjam, és ezért. Viszont nem veszek, mert még van ott, még mindig ott van. Warwick rájött, hogy ward van, jó van, oké, pró gyerek. Plusz orákölj annak a hülye gyereknek. Sárkányoznak. Nem bírok semmit tenni ellene. Baszd meg. Itt szedték le. Most veszélyesebbek. 2 percig. Sok. Ott van egy Z, vigyázz. Ez rám nagyon Faszom ki, hogy vett egy orákült. Mi a... Nyugi, most én is veszek. Most veszek. Gyere gyorsan! Jövök. Gyorsan! Warwick! Ulti! Jó! Ezért mondom, mindjárt az inhibi, védjétek meg a minion, mindjárt azt írta, hogy mondja, vagy mondta. Tudom. Ez az, jó van. Védve a Nexus. Gyorsan, Morganát. Vennem kell izét. A 0 damage-on ezreelni, de azért leszette a sárkányt, ez is okos, ez a Lee Sin amúgy. Veszek egy tornét. Vagy Guardian jobb lenne, szerinted? Nem tudom. Nézem, ha itt van Vargyú. Veszek egy Guardiant, az jó lesz. Ulti mindjárt megvan megint. Jó. Itt wardmentes. Védem a tornyot fent. Spannoltak, már úgy spannoltak. Warwick azért nem tud megölni egy izét. Nem olyan könnyű, de... Jön ez rá. Látom. Megvan az ultid és te is át tudsz. Azt leszedjük? Ulti.
Jó, nem is kell az én ultim. Nem is kell az én ultim. Lent. Jövök. Nem érek oda. Faszom! Megint defelettünk ezerre. Hogy talál el onnan? Gyerte! Jó, pusholjunk, push. De fejjel én meg kitankolom. Én de fejek? Igen. Jó. De... Tankol, izét lője. Szép. Jó. Még 5 az Ezreal, gyere már! Felküldöm a felső sort is. Warwick, te... Nem fog Gyorsan. izélni, nem fog... Nem bírtam tovább küldeni a felső sort. Az bőven elég. Menj onnan. Te pingeltél? Nem én, de Nem leszedem. kéne. Nem. Piros pannolt. Szedd le, ne legyen az a végig. Nem tudom, lesz, nincs annyi damage-em. Jön az Ezreal. Megyek inkább vissza. Én is. Veszek full bevardozok, jó? Jó. Már más nem is annyira tudok menni. Izét kell, a Morganának az ultia ellen, meg a lefogás ellen, tudod mire gondolok az izére? Mire? Zonya? Nem, a másik. Készülj. Készül. Megvan az ultim. Még egy ace, és szinte megnyertük, de akkor te is jössz. Megvan az ultid, én nem tudok menni rá. Inkább lesebeztem. Elég szépen. Most visszamegyek. Ezrealt elkapod az... Mennyi kell még a izéig? Siess. Inkább bejöttek. Gyez. Gyönyörű! Visszamegyek AP-ért. Jó, én defelem azért. De Warwick! Jó! Nem hittem volna. Jó, push ezerre, pusholjatok. Nélkülem, vagy nekem nem lenne jobb pusolni, jövök. Még a minionok is jönnek. Sárkány spannolt. Mi legyen? Nem tudom. Leszedem a sárkányt. Jó. Írd meg neki izének, hogy Mesi leszedi a sárkányt. Még fél perc nyugi. Uha. Mikor És szpanolod? elkezd minionozni. Gyönyörű. Nem volt nehéz már. Még 5 gyerünk. Mindig elküldöm a felső lén megint. Aztán vissza kéne menni, nagyon gyorsan menjetek vissza. Megvan. Jó. Jó. Megvan a Guardian. Szép az. Veszek izét, bevardozom az egészet, jó? Egész jungle-t. Ott egy Ezreal ulti, az hova ment? Kicsit már vettem egy kisebb, nagyobb. Na, veszel itt, rakodó van. Mit csinálnak amúgy? Ma AFK-ztak, nem jönnek.
Ez az! Itt van, itt van. No, no, no. Csak magát sebzi. Gyere. Ó, jön az is. Ulti. Na, jó, oké. Ezra... Tök Nem mindegy, úgy. le kell szedni egyik inhibitort. Le tudod szedni? Jó, nem szóltam. Bocsaver, Garden Angel mellett lőjél. Vettem Oracle-t, nem tudom miért, de vettem. Jó, van a két inhibi, csak védeni kell a kettő izét. Tudom, maradsz védeni? Aha. Még lepusoltak? Jó, mondjuk Már mindegy. Micsodak. Neki is van nézd már Warriornak milyen tankos ő is. Most. Most elkezdtek leszakadni, jó, király. Hölgyeim és uraim, igen, ez egy gyorsuló most hogy mondjam, hát igen, kicsit megváltozott az eredmény a játékban, szóval aki eddig velünk tartott és nézett, szerintem egészen jól összehoztuk ezt a meccset, de még semmi nem dölt el, Na, semmi, nyertünk, mi nem dölt el. Most nyertünk! Még semmi sem dölt el, igen, Patrik. Na, hát jó van, köszönjük a figyelmeket. Ez egy hosszú meccs volt, 3-3-hoz képest, egy kicsit eltérően hosszabb, kicsit ideges voltam a közepetáját, tehát elnézésére a sok államkodásért, na. Ennyi volt ahhoz nagyjából. képest, hogy rövidebb meccset akartunk, az én nyitottunk egy 3-3-at, de hát most így alakult, na. Szevasztok! Sziasztok!